edző. B. Gigantikus a verseny, az országban lévő összes edző fent van, onnan kell kiemelkedni. Kicsit nehezebb, de nem lehetetlen. Van például olyan ügyfelem, aki ebben a szegmensben van, és át tudtuk azt érni megfelelő stratégiával, hogy havi 1-1,5 millió embert organikusan elérünk az ajánlatával. Fogorvos. S. Bármi, ami egészséghez, szépséghez kapcsolódik, az nagyon könnyen skálázható, nagyon könnyen el lehet beleérni 100 000-eket, ha megfelelő stratégiával állsz hozzá. Ingatlanos. A. Ez egy megosztó szakma, és éppen ezért könnyű organikus eléréseket generálni benne. Ráadásul szerintem jelenleg nincsen a magyar piacon fent sok jó ingatlanos socialen, úgyhogy könnyen ki tudsz emelkedni. Étterem. A. Megfelelő formátum kiválasztásával 50-100 000 embert elérni egy videóval nagyon könnyű, de azért az sem árt, ha mellé még a kaja is jó. Pszichológia. S. Ami ide tartozik a párkapcsolat, családi kapcsolatok, terápia, önbizalom, minden, ami ezzel kapcsolatos, nagyon érdekli az embereket, ezért könnyen skálázható. Volt is olyan ügyfelem, akinek 2 hónap alatt majdnem 8000 követőt szereztünk, és rendszeresek voltak az olyan videóik, amik organikusan 50-100-200 000 főt is elértek. Webshop. Szerintem az A, megfelelően kiválasztott stratégia kell ide is. 500 000, 1 millió embert simán el lehet érni a termékeit, de arra figyeljél, hogy ne legyen túl reklámszagú, és akkor menni fog. Van is olyan ügyfelem, akivel ezeket a számokat generáljuk kb. Minden hónapban. B2B. D. Igazából, ha neked a terméked vagy szolgáltatásod cégeknek szól, nehezen tudsz olyan videókat csinálni, amit a nézők is megnéznek, akik nem cégek. Én még nem nagyon láttam rá Magyarországon példát, hogy ez működne.